Ha valaki berendez egy lakást, akkor talán a legutolsó állomás, ahová betér, az egy ilyen lakástextil üzlet. Mi a tapasztalat, mennyire áldoznak erre a magyar vásárlók? Szerintünk most már egyre többen, és egyre többen megnézik azt, hogy a pénzükért milyen szolgáltatást, illetve termékeket tudnak vásárolni, illetve megkapni. És mi ehhez próbálunk nyújtani egy úgynevezett komplex szolgáltatást a helyszíni felméréstől teljes kivitelezésig. Az, hogy mi a trend egy adott évben, mondjuk most 2010-ben, az mennyire meghatározó? Meghatározóak a trendek. A 2010-es évre elég jellemző a elég dinamikus és energikus színek, jellemzően a sárgák, zöldek, akkor a vöröses, bordó árnyalatok, illetve megjelenik a türkisz szín, ami egy elég meghatározó szín, ami még jellemző a 2010-es trendekre, hogy egy visszatérés lesz úgymond az ilyen a földhöz, a természethez, a természeti színekhez. A barnás és ilyen drapárnyalatokat felváltják a szürkés, a szürkésnek is az úgynevezett melegebb árnyalatai. Megmarad még ugyan a barna, de az is egy sötétebb, melegebb tónusban, amit a türkizekkel elég jól lehet kombinálni, és az anyagok tekintetében pedig a természetes anyagokhoz való visszatérés, az úgynevezett lem, pamut, selyem, gyapjú. Az egyes kiegészítőknek, a függöny elkötőknek, a karnisoknak, azoknak mennyire van fontos szerepe, meghatározó szerepe, hogyha már megvan egy szép függöny, akkor az a legtökéletesebb karnist kell kiválasztani, mert önmagában a függöny az mit kevés. Igen, így van, tehát a végkifejlet meghatározásában nagyon fontos szerepe van a karnisnak, illetve az úgynevezett ráncolóknak, hogy hogyan áll az a függöny a végén, és ennek elég nagy szerepe van a kiválasztásban.